Sziasztok! Sziasztok! Minecraft lesz. Megint! És most, amiről beszéltem az előző részben, ami sorozat akart lenni, de megdöglöttem benne, szokásomhoz szívem. Ezért most arról a világról, amiről beszéltem, most az lesz. Amiben már van házam is, meg fám. Sok dolog, mi? Ja. Meg ilyen hülyeségeim vannak, bár még talán egy falut nem találtam még. Előző részben állandóan kaptam falukat, most nem találtam egyet se. Még olyan sokat mentem. Mindegy. És megvárom, betöltsem. Ez igen. Igen. Eddig még csak ennyi dolgaim vannak, amúgy ezeket én így kiveszem, ne foglalják már helyet. Ja igen, előző még videó előtt, amikor még nem videóztam, azelőtt szedtem egy kis fát. Ezt visszateszem, ez nem kell. Ja. Amúgy ez így néz ki, kb. Ez a ház, ez így néz ki. Még ilyen kis kockaház. De ezt még nem így tervezem. Ja, amúgy nem véletlen, hanem direkt csinálom azt, hogy közben leszedem, és közben le is rakom, hogy minél több is legyen. Engem amúgy nem igazán érdekel, ha megszúr. A többit ezt meg megeszem. Ja, igen, ez a vasbolt, tehát ezt csak arra craftoltam, hogy mindjárt ott vagyunk. Igen, ott látszanak is ilyen kiütözött levelek. Ilyen nagy fákat, amik ott voltak, így kivágtam. Ne kérdezzétek, hogy miért. De amúgy inkább azért is vágtam ki, mert kellett a fa a házhoz. Én szerintem én lekraftolok majd még egy ágyat, és akkor majd, hogyha kell ágy, ha valahol aludni akarok, én szerintem azt fogom használni. Amúgy igen, ez így szándékos. Mi? Ja. És erre kéne valamit így rárakni.
Jó van ez úgy. Amúgy ja, ebben a részben is inkább csak bányászni terveztem, nem is annyira nagy dolgokat. De hogy én tudjak bányászni, nekem van itt 2 vasam. Viszek fát is. Ez a bolt az így. És kiüssem, kiütöm. Hol viszem. Először leszek. Úgy. Vizek magammal normális kaját is. Amúgy lehet, hogy ebből a vasból, mielőtt én oda lemegyek, én amúgy lehet, hogy először craftolok egy pajzsot. Aztán meg lehet, hogy kelleni fog aztán. Papa. Szia! Creeper! De vak. Ez igen. Szia! Bum! Jössz? Ó, elolvas. Ez aztán már lag volt. Előző részből. Felidézem az emlékeket. Shiftelve bányászok. Nehogy úgy mint múltkor a hátba támadjon a creeper. És vajon mennyi fél vagy egy szíve maradt? Egy talán. Az nem kell, fú, ez a teknős állandó, azt hiszem, hogy jön le egy creeper. Amúgy. Hát. Szerintem ott így nincsen így semmi. Na. És most csak azt nézem, hogy itt nincs vas. Majd mindjárt oda felmegyek. Jó napot! Ezt aztán már nevezem lejáratnak. Inkább csak egy folytában shiftelek. Hát amúgy én visszamegyek szerintem egy fákjáért.
De te idióta! Hú, de nagy szerencséje van, hogy pont nem érem meg. Hülye teknős. Azt hiszem, hogy valami zombi vagy valami. Szörnyetek. Jön. Menjetek már innen. Hülye teknősök. Jó, még szeretem amúgy a hülye teknősöket, de a Minecraftba egy szivatgatnak, hogy Creeper vagyok. Hogy mi az ilyen teknősök, de közben ilyen Creeper Simulator? Úgy szerintem én még ki fogok ide építeni ilyen rendesebb utat, mert ez így ne rossz. Van egyáltalán szenem? Szeném. Nincs. De azért van sokat, tüzet leszek égni. Ezt elviszem. Jó napot, uram! Megöljem. Ez aztán már a célzás. Közt a gyapjút. Yeah! Ez mi volt? Craftingolni fogok fákját. Craft. Craftolok fákját. Jú, mennyi sniper! Persze, creeper is van. Pont ilyenkor nem jön, amikor kéne. Nesze. Akkor téged először kivégezlek. Ennyi vagy? Easy vagy easy. Ennyi vagy. Ezt azért úgy elviszem kell. Utálom amúgy csontvázakat. Legutálatosabb szörnyek. Amúgy nem ártani így világítani amúgy. Ne jön ide be semmi. Semmi zombi szörny. Képződményvadállat. Nem, azt mindjárt hátam mögül, hogy... És egy creeper.
Vas. Köszi a vasát. Amúgy lerővödör vízzel jobban jártam volna. És akkor mindjárt creeper. És akkor... És akkor meghalok. De szép popparti. Kedvencem. Mi a fákjával, hogy mi lett? Ennyi volt, meghalt? Ezt jó helyre sikerült lerakni. Ja. Legalább lássam, hogy merre kell majd hazamenni egyszer. Na, ebbe a helybe itt bízok. Itt legalább nem lehet itt leesni. Max itt kiesek. Itt az ablakom. Amúgy... Ja, így tök jó így. Tök jó így menni. Semmi mobil nem zavar minket. Nem kell attól félni, hogy hátba támad a creeper. Nekem nem kell alap is. Mi ez? Megértem, hogy leesek. Bár mondjuk, ami meg volt rá az eső. Hanem azért. Legalább, de amúgy a vasat az így azt elviszem. Találok ilyen kis kószavasakat. Amúgy ezeket nem szoktam így körbeásni. Tudom én, hogy körbe kéne, de... Nekem végem. Mi lőtt le és honnan? Ezért vettem elő azt a blokkot, amit elővettem. Mi lőtt le és honnan? Mi ez a szuper sniper ember? Ez valami zseniális. És legalább itt lett volna. Úristen, mennyi vas! Én új házkot fogok kezdeni.